Na, sziasztok! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan kell programozni Pythonban. Na, kezdjük is bele. Na, igen. Először is kezdjük az alapokkal. Az alapok például benne lehet, hogy a komment betétel, ez a hash jel, és ami után akármit írunk, az nem fogja beleszámítani a kódba. Ez a komment. Hát igazából ez arra jó, hogyha írsz valamit és mögé oda teszed, hogy ez a rész mit csinál. Ez nagyon hasznos tud lenni kiigazodni a kódodban. Na, és az egyik legfontosabb dolog a print. Ezzel lehet kiíratni dolgokat, mint például, hogy hello world. Ja. És akkor Ctrl-S, save, és elindítom, és itt ki is írja, hogy hello world. Hát igazából itt akármit be lehet iratni. Ugye ez a kettős macskajel, ez a Shift plusz 2-vel lehet, zárójel meg Shift plusz 8 vagy Shift plusz 9. Ja, meg a hash-t nem mondtam, hogy ez hogy lehet, ez a Alt-GR plusz X. Na. Akár most, hogy ezt megtudtátok, lehet tovább lépni a változókra. A változók, majd később elmondom, hogy miért úgy hívják, mert ennek is, ez is nagyon logikus. Például úgy lehet létrehozni egy változót, hogy például itt elírok egy random szót, hogy és akkor egyenlőséggel ide lehet egyet, no, tök mindegy milyen szám, ezt innen kitörlöm csak, és hogyha ide írom, hogy print változó, jaj, igen, ide írom változó, itt fontos, nem szabad ilyen macska körmöket oda tenni, hogyha a változót akarunk kiprintelni. Ugye ez a változó, amit elneveztünk egyre, hát az a változó most már azt jelenti, hogy egy gyakorlatilag. Tehát hogyha ezt így elindítjuk, itt van, hogy egy, mert ezt printeltük ki. De viszont, hogyha én ide macskakörmöket tennék, akkor már meg is változott a színe. Azt írnak ki, hogy változó. De ugye print. De viszont, hogyha nem lenne itt ez a macskaköröm, akkor ugye egy. Amúgy többféle változó is van. Tehát, hogy ez itt most int. Ide is írom a kommentbe, hogy int. Ezt innen kitörlöm. Tehát az int, az szám gyakorlatilag. Az azt jelenti integer, ugye, teljesen. Az intes változó az a számos gyakorlatilag. Van egy másik fajta, a str, string, ez a változó egy, hogy más adjak ki, mert majd a másikor elmagyarázom, hogy ez miért úgy van. És akkor ezt a stringet ilyen macskakörmök közé kell betenni. Alma, ide írom. Hogyha én itt a változó egyet printelem ki, akkor azt fogja írni, hogy alma. Itt láthatjátok, ez a változó, ez a stringes.
vannak listák, liszt, meg nagyon sok minden. Ezek majd később elmondom, hogy mire jók. Ezeket szerintem ti is értitek. Hát például most elmondom, mire való a liszt. Változó 2 legyen itt. Változó 2. Jaj, itt elírtam. Így itt eztek ilyen kapcsos zárójelek közé kell tenni. Itt van, hogy 1, 2, 3. Ezeket viszont így is lehet tenni. Tehát akkor most kiprintem a változó 2-t. Ctrl-S. És akkor ezt printelte ki. De akár én olyat is most tudok ezzel a listával csinálni, hogy sorted pont nem a változó 2 pont sort, igen, és akkor így most kiszortírozta növekvő sorrendben. Ez a szort. Sokféle ilyen úgymond, nem tudom már, hogy nevezzem őket. Mindegy, ezeket majd később részletesebben el fogom mutatni. Hát így nagyjából így ilyenek ezek a változók. Na de, miért úgy hívják, hogy változó? Azért, mert hogyha én itt beírom, hogy változó, ugye ezt itt, és akkor ideírom, hogy 2. És akkor én most ki akarom printelni ezt a sima változót. Akkor ez ugye a változó az 1. De 2-t ír ki. Azért, mert ezeket meg lehet változtatni ugye a timeline-ban. Mond, most, hogyha ideírnám, hogy változó, és akkor ideírom, hogy 2. Hát én mindig itt szoktam egy space adni. Akkor 1-et írna ki, mert ez hamarabb van, előbb van, mint ez. Mindig az érvényesül jobban. Tehát, hogy így ez így nagyjából így működik. Ezek nagyon az alapok voltak. Na hát ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!